A Magyar Labdarúgó Szövetség írt ki egy pályázatot, amelyen sportegyesületek mellett önkormányzatok is indulhattak. A feltétel az volt, hogy a településen szerepeljen legalább egy az MLS által kiírt bajnokságban induló felnőtt vagy utánpótlás csapat. A közel 500 000 forint értékű életmentő készüléket 10%-os önrész befizetés után kapják meg az egyesületek. Szabolcs-Szatmár-Bereg megyéből 36 pályázat érkezett be, és valamennyit pozitívan bírálták el az illetékesek. Megérkeztek ezek a készülékek a múlt hét folyamán, és természetesen érkeznek majd, és hamarosan viszik el azok, akik jogosultak hozzá. Az önrészbefizetése mellett és a támogatói szerződés aláírása mellett még nagyon fontos, csak azoknak tudjuk kiadni, aki egy úgynevezett BLS tanfolyamot elvégeztek. Ezt Bakta Lóránd házán az elmúlt két hétben 5 alkalommal szerveztünk ilyet. 36 pályázó adta be a pályázatot, mind a 36 pályázat sikeres volt, és 34-en már el is végezték ezt a tanfolyamot. Lesz még egy pót tanfolyam Nyíregyházán, ahova azt a fennmaradó két egyesületnek a képviselőt várjuk, hiszen fontos, hogy azért tudják kezelni ezt a készüléket. A készülék egyébként nagyon modern, hiszen egy gombnyomás után, hogyha aktivizálják, akkor pontosan magyarul lépésről lépésre a felhasználó tájékoztatja arról, hogy éppen most mit kell csinálni, milyen fázis következik az adott életmentésben. Hát nagyon bízunk benne, hogy a lehető legtöbb helyen nem fogják soha életükbe használni, meg soha nem kerül a használatra sor, de azért megnyugtató, hogy 36 megyei településen most már lesz egy ilyen készülék, és nem csak futballmérkőzéseken, hanem bármilyen más önkormányzati rendezvényeken is rendelkezésre áll. Vaka Árpád még elmondta, hogy az MLS megyei igazgatóság a harmadszor is megrendezi a megyei kupadöntőt. Május 23-án szerdán délután 17:30 a Nagyhalász és az Ibrány méri össze tudását a Nyíregyházi Városi Stadionban.